Dominik, szia! Dominik Halász, a Dunaszerdai kapusa, és a Just for Keepers edzésekre jár mindig, és most először jött Angliába, és rögtön a Brentford Akadémiára egy próbajátékra, meg próba edzésekre. Dominik, mit szólsz a Brentford Akadémiához? Már utána vagy első edzésnek? Gyere közben! Sokkal jobb, mint mi nálunk, Szerdahelyen. Sokkal előbbre vannak itt mindenhol technikailag, meg erőnéznek szerintem. És az edzések is sokkal jobbak. Jobban oda van figyelve edzésekre, minden. Tegnapi edzéssel kapcsolatban mit tudsz mondani esetleg, ahol voltatok, vagy edzőkkel kapcsolatban? Vagy? 4 edző volt, de meg egy is elég. Ez jó volt, hogy több edző volt, fel voltak osztva csapatok, és ugye több csapatra, hogy ki mit csináljon. Mindenki csinált valamit, nem voltak ilyen ústasávok. Mindenkinek volt dolga, amit kell csinálni. Hogy tetszenek a körülmények? Minden jó itt. Jó, van az a fedett hőfes pálya. Igen, tetszett. Itt a sok pálya van, nem tudom, 10 valamennyi pálya. Minden összes pálya miért biztos, hogy jól meg van csinálva. Ja, és a edzésének a tempója az mennyibe különbözik a otthoniaktól esetleg? Hát, sokba különbözik itt, a hajtás van egész végig. Nincs rekkal, csak úgy csinálom, mindent beadnak 100%-os ilyenek edzéseket. És most pedig a 18 évesekkel mész edzeni itt az akadémia pályáin. Mit vársz el a mai edzéstől? Gondolom meg akarod mutatni magad, hogy képes vagy helytállni ebbe a korosztályba is? Annak ellenére, hogy még csak 15 éves vagy. Kicsit idősebbek lesznek, de megmutassuk, amit tudunk, mindent beadszunk. Jó. Ja, tehát sok sikert akkor a kapusedzésen, és majd beszélünk edzés után a dolgokról, jó? Köszönöm.